Kérdések és válaszok a levelezésemből. Dolgozol a megélhetésedért? Én szokatlan módon dolgozok a megélhetésemért. Adom, amit tudok, gondolatokon, szavakon és tetteken keresztül azoknak, akikkel kapcsolatba kerülök az életben és az egész emberiségnek. Viszonzásul elfogadom, amit az emberek adni akarnak, de nem kérek semmit. Áldottak ők azáltal, hogy adnak, és áldott vagyok én is azáltal, hogy adok. Miért nem fogadsz el pénzt? Mert a lélek igazságairól beszélek, és ezért sosem lenne szabad pénzt kérni. Akik megteszik, a saját lelküknek ártanak vele. Azt a pénzt, ami levélben érkezik, anélkül, hogy kérném, elfogadom, de nem magamra fordítom. A nyomtatási és postaköltségeimet fedezem belőle. Akik meg akarják vásárolni a lélek igazságait, még nem készek rá, hogy megkapják őket. Ebben a csodálatosan rendezett univerzumban, aki megérett rájuk, annak megadatnak. Nem szoktál magányos, csüggedt vagy fáradt lenni? Nem, sosem vagyok magányos, csüggedt vagy fáradt. Mikor állandó kapcsolatban élsz Istennel, nem lehetsz magányos. Mikor látod működni Isten csodálatos tervét, és tudod, hogy minden jó cselekedet jó gyümölcsöt hoz, nem tudsz elcsüggedni. Mikor megtaláltad a belső békét, kapcsolatban vagy az univerzális energia forrásával, és nem tudsz elfáradni. Hogy gondoljon az ember a nyugdíjba vonulásra? A nyugdíjba vonulás nem kell az aktivitás végét jelentse, inkább az aktivitás átformálását úgy, hogy az ember még teljesebben áthathassa életét a szolgálatnak. Ezért ez az időszak kellene a legcsodálatosabb legyen az életedben. Az idő, amikor örömteli módon és tartalmasan elfoglalt vagy. Hogyan érezhetem magam közel Istenhez? Isten szeretet, és ha bármikor szeretetteli kedvességgel nyilvánulsz meg, Istent fejezed ki. Isten az igazság, és ha bármikor az igazságot keresed, Istent keresed. Isten szépség, és ha bármikor meglátod egy virág, vagy egy naplemente szépségét, Istent látod meg. Isten az értelem, ami létrehoz mindent, fenntart mindent, összefog mindent, összekapcsol mindent, és életet ad mindennek. Igen, Isten az eszenciája mindennek. Ezért te Istenben élsz, és Isten benned él. Nem létezhetsz olyan helyen, ahol Isten nincs. És áthatja mindezt Isten törvénye, fizikai törvények és lelki törvények. Mikor ellenük szegülsz, boldogtalanságot érzel. Elszakadva érzed magad Istentől. Mikor betartod a törvényeket, harmóniát érzel. Közel érzed magad Istenhez. Ha harmóniában élsz az isteni törvénnyel, közel fogod érezni magad Istenhez, és több szeretet lesz benned Isten iránt. Mik a jó dolgok, és hogyan töltsem meg velük az életem? Azok a jó dolgok, amik a javadra vannak, és mások javára is. Kaphatsz némi ihletet a külvilágból, de végül a saját önvizsgálatod eredményeképp magadban kell kiderítened, hogy milyen jó dolgokkal akarod megtölteni az életed. Aztán készíthetsz egy időbeosztást arról, hogy szerinted milyennek kellene lennie a jó életnek, és elkezdhetsz szerint az időbeosztás szerint élni. Lehet benne valami, ami jót tesz a testnek, mint a gyaloglás vagy az edzés, vagy valami, ami szellemileg élénkítő, például a tartalmas olvasás. És valami felemelő az érzelmeknek, például a jó zene. De az egészben a legfontosabb,
hogy része legyen a mások szolgálata, ha azt akarod, hogy lelkileg is gyarapodj. Ha valamilyen problémával találom szembe magam, tehetek valamit ellene intellektuálisan? Ha egészségügyi problémával találod szembe magad, kérdezd meg magadtól. Rosszul bántam a testemmel? Ha pénzügyi problémád adódik, kérdezd meg magadtól. Az anyagi erőforrásaimnak megfelelően éltem? Ha pszichológiai a probléma, kérdezd meg magadtól. Annyi szeretetet adok, amennyit Isten akarná, hogy adjak? Amit teszel a jelenben, az alakítja ki a jövőt, ezért használd a jelent arra, hogy egy csodálatos jövőt hozz létre. Hogyan kezdjek el igazán élni? Én akkor kezdtem el igazán élni, mikor minden szituációt elkezdtem figyelni, és azon gondolkozni, hogy hogyan szolgálhatnék az adott helyzetben. Megtanultam, hogy nem szabad erőszakosnak lennem a segítséggel, csak hajlandónak lenni rá. Gyakran adhattam segítséget, vagy mondjuk egy szerető mosolyt, vagy egy biztató szót. Megtanultam, hogy az adásokon keresztül jutunk hozzá az értékes dolgokhoz az életben. Egy átlagos, otthonmaradó feleség és anya hogyan találhat rá arra, aminek te láthatólag a birtokában vagy? Valaki, aki családos életet él, a legtöbb ember ilyen, ugyanúgy talál rá a belső békére, ahogy én találtam rá. Tartsd be Isten törvényeit. Ezek egyformák mindannyiunk számára. Nem csak a fizikai törvényeket, de a lelki törvényeket is, amik az emberi életet irányítják. Kezdheted azzal, hogy átülteted gyakorlatba az összes jó dolgot, amiben hiszel, ahogy én is tettem. Találd meg, és foglald el a helyed az isteni tervben, ami egyedi minden emberi lélek számára. Megpróbálhatod a keresést fogékony csendességben, ahogy én tettem. A családos élet nem gátja a lelki fejlődésnek, és bizonyos vonatkozásokban még előnyt is jelent. A növekedésünk problémák megoldásán keresztül történik, és a családos élet számos problémával szolgál, amitől növekedni lehet. Amikor az emberek belekezdenek a családos életbe, gyakran akkor élik meg az első eltávolodás az én központúságtól, a család központúság felé. A tiszta szeretet egy szándék arra, hogy adj, anélkül, hogy arra gondolnál, hogy kapni fogsz valamit cserébe, és a családos élet szolgáltatja a tiszta szeretet első élményét, az anya és az apa szeretetét a gyermekük iránt. Mindig fájdalommal fog járni, hogy valaki spirituálisan fejlődik? A spirituális növekedésed mindaddig fájdalommal fog járni, amíg hajlandó nem leszel Isten akaratát teljesíteni anélkül, hogy noszogatni kéne rá. Mikor nem vagy összhangban Isten akaratával, problémák fognak jelentkezni. A problémák célja az, hogy Isten akaratával való harmóniában élésre késztessenek. Ha önszántadból Isten akaratát cselekednéd, elkerülhetnéd a problémákat. Elérek-e valaha egy állapotot, amiben megnyugodhatok, amikor már nem kell többé válnom valamivé? Miután megtaláltad a belső békét, többé nem fogod úgy érezni, hogy válnod kell valamivé. Elégedett leszel a léttel, amihez hozzátartozik, hogy követed a neked szóló isteni útmutatást. A növekedésed folytatódni fog, de immár harmóniában. Milyen egy igazán vallásos ember? Én úgy mondanám, hogy egy igazán vallásos embernek vallásos a hozzáállása. Szeretettel fordul az embertársai felé, engedelmességgel Isten felé, Isten törvényei felé, követi Isten útmutatását, és vallásos a hozzáállása önmagával szemben is. Tudja, hogy ő több, mint az én központú természet, több, mint a test, és hogy az élet több, mint a földi élet. Ki győzi le a félelmet?
Én azt mondanám, hogy a vallásos hozzáállás győzi le a félelmet. Ha szerető a hozzáállásod az embertársaidhoz, nem lesz benned félelem irántuk. A szeretetben nincs félelem, sőt, a teljes szeretet kiűzi a félelmet. Az Istennek engedelmeskedő hozzáállás elvezet majd Isten jelenlétének állandó tudatához, és akkor a félelem eltűnik. Mikor tudod, hogy a testet, ami megsemmisülhet, csak viseled, és te az az elpusztíthatatlan valóság vagy, ami aktiválja a testet, hogyan lehet benned félelem? Kivonatok békezarándok hírleveleiből. 4 levél. Egy nap, mikor épp levelekre válaszoltam, egy nő így szólt hozzám. Ugyan mit tehetnek az emberek a békéért? Én azt válaszoltam. Nézzük meg, hogy mit mondanak ezek a levelek. Az elsőben ez állt. Háziasszony vagyok egy farmon. Mióta beszéltem veled, beláttam, hogy tennem kellene valamit a békéért. Különösen, mivel 4 fiút nevelek. Minden nap írok egy levelet valakinek, aki tett valamit a békéért, a kormányunkban vagy az ENSZ-ben. Dicsérem őket, hogy így adjak morális támogatást. A következő azt írta. A világbéke számomra kissé túl nagy feladatnak tűnt, de amióta beszéltem veled, beléptem a helyi emberi kapcsolatok tanácsába, és az embercsoportok közti békéért dolgozom. A harmadik ezt mondta. Amióta beszéltem veled, sikerült megoldanom egy békétlen szituációt köztem és a sógornőm között. Az utolsó pedig ezt írta. Amióta beszéltem veled, abba hagytam a dohányzást. Ha teszel valamit a világ békéért, az embercsoportok közti békéért, az egyének közti békéért, vagy a saját belső békédért, javítasz a béke általános helyzetén a világban. Ha sikerül harmóniát vinned bármilyen békétlen szituációba, hozzájárulsz a béke ügyéhez. A legértékesebb dolgok. Emlékszem, hogy egy természetben töltött gyönyörű szakaszt követően egy város utcáin sétáltam, ami az otthonomul szolgált egy ideig. Délután 1 óra volt. Több 100, szépen felöltözött, sápadt vagy festett arcú ember sietett viszonylag rendezett sorokban a munkahelyére, vagy indult útjára onnan. Én köztük gyalogoltam a megfakult felsőmben és a viseletes nadrágomban. A puha tornacipőm gumitalpa hangtalanul járt a lármában, amit az elegáns és szoros cipők magas sarkaikkal keltettek. A szegényebb helyeken toleráltak. A tehetősebb helyeken néhány pillantás kissé ilyetnek, néhány lenézőnek tűnt. Ahogy mentünk, mindkét oldalon ki voltak állítva azok a dolgok, amiket megvehetünk, ha hajlandóak vagyunk a rendezett sorokban maradni, nap-nap után, év-év után. Van köztük olyan, ami többé-kevésbé hasznos. Sok, teljes mértékben szemét. Néhány szépnek mondható, sok feltűnően ronda. Több 1000 dolog van kiállítva, mégis a legértékesebb dolgok hiányoznak. A szabadság nincs kirakva, se az egészség, a boldogság vagy a lelki nyugalom. Hogy ezeket megszerezzétek, barátaim, lehet, hogy nektek is ki kell lépnetek a rendezett sorokból, és megkockáztatni, hogy lenéző pillantásokat kaptok. A világ szemében lehet, hogy szegénynek látszom. Pénz nélkül járok, és magamon viselem, vagy a zsebeimben hordom az összes földi tulajdonomat, de ami az áldásokat illeti, tényleg nagyon gazdag vagyok. Ezeket semmi pénzért nem lehet megvenni. Egészség, boldogság és belső béke. A negatív és pozitív megközelítés közötti különbség. A munkámban én a pozitív megközelítést választottam.
Sose gondolok magamra úgy, mint aki tiltakozik valami ellen. Inkább úgy, mint aki tanúságot tesz a harmonikus élet mellett. Azok, akik tanúságot tesznek valami mellett, megoldásokat mutatnak be. Azok, akik tanúságot tesznek valami ellen, általában nem szolgálnak megoldásokkal. Arra koncentrálnak, ami rossz, ítélkezésre és kritikára vetemednek, néha még sárdobálásra is. Természetesen a negatív megközelítés hátrányosan hat arra, aki él vele, míg a pozitív megközelítés hatása jó. Mikor a gonoszt megtámadják, mozgásba lendül, és bár lehet, hogy korábban gyenge és szervezetlen volt, a támadás erőt és igazolást ad neki. Mikor nincs támadás, hanem jó befolyások hatása alá kerül a helyzet, nem csak hogy a gonosz hajlamos eltűnni, de a gonoszságot elkövető hajlamos átalakulni. A pozitív megközelítés lelkesít, a negatív megközelítés dühöt vált ki. Ha feldühíted az embereket, a legegyszerűbb hajlamaiknak megfelelően fognak viselkedni, gyakran erőszakosan és értelmetlenül. Mikor inspirálod az embereket, a magasabb rendű hajlamaiknak megfelelően fognak viselkedni, józanul és értelmesen. A düh átmeneti, míg az inspiráció néha kihat egy egész életre. A békéért dolgozni. Néhány igazán odaadó ember ellensúlyozhat harmóniát nem találó emberek tömegei által keltett rossz hatásokat is, ezért mi, akik a békéért dolgozunk, nem tétovázhatunk. Folytatnunk kell az imádkozást és a cselekvést a békéért, amilyen módon csak képesek vagyunk rá. Folytatnunk kell a békéért való beszédet és a béke útjának megélését, hogy inspiráljunk másokat. Folytatnunk kell a békére gondolást abban a tudatban, hogy megvalósítható. Amin gondolkozunk, azt ahhoz segítjük hozzá, hogy valósággá váljon. Egyetlen kis nő, aki minden idejét a békéért áldozza, bekerül a hírekbe. Viszont sok ember, akik az idejük csak egy részét áldozzák, megváltoztatják a történelmet. Békezarándok boldog mondásai. Áldottak azok, akik anélkül adnak, hogy akárcsak köszönetet várnának cserébe, mert ők bőséges jutalomban részesülnek. Áldottak azok, akik minden jó dolgot, amit ismernek, tettekké alakítanak, még a magasabb igazságok is felfedetnek előttük. Áldottak azok, akik Isten akaratát cselekszik, anélkül, hogy eredményeket akarnának látni, mert nagy lesz az ő viszonzásuk. Áldottak azok, akik szeretik az embertársaikat, és megbíznak bennük, mert ők elérik az emberekben levő jót, és a válasz, amit kapnak, szeretetteli lesz. Áldottak azok, akik meglátták a valóságot, mert ők tudják, hogy nem a porhüvely a valóság, hanem az elpusztíthatatlan erő, ami mozgásba hozza azt. Áldottak azok, akik a változást, amit mi halálnak hívunk, felszabadulásnak látják a földi élet korlátai alól, mert ők örvendeni fognak a szeretteikkel, akik keresztül mennek a nagyszerű átalakuláson. Áldottak azok, akik miután odaadták az életüket, és ezáltal megáldattak, elég bátorsággal és hittel rendelkeznek, hogy felülkerekedjenek az előttük levő út nehézségein, mert ők másodjára is megáldatnak. Áldottak azok, akik úgy haladnak a lelki úton, hogy nincs meg bennük a belső béke elérésének önző indítéka, mert ők megtalálják. Áldottak azok, akik ahelyett, hogy be akarnák törni a mennyek országának kapuit, szerényen, szeretettel és megtisztulva közelítenek, mert ők azon nyomban bejutnak. Megismerheted Istent. Létezik egy erő, ami nagyobb nálunk, és megnyilvánul bennünk,
és az univerzumban mindenütt. Ezt én Istennek hívom. Tudod, hogy mit jelent ismerni Istent? Részesülni Isten folyamatos útmutatásában, állandóan tudatában lenni Isten jelenlétének? Istent ismerni annyi, mint szeretettel viseltetni minden ember iránt, és minden teremtmény iránt. Istent ismerni annyi, mint békét érezni magadban, nyugalmat, derűt, egy rendíthetetlenséget, ami képessé tesz rá, hogy bármilyen helyzettel szembenéz. Istent ismerni annyi, mint úgy eltelni örömmel, hogy az túlcsordul és kiárad, hogy megáldja a világot. Csak egy vágyam van már, hogy azt cselekedjem, ami Isten akarata számomra. Nincs ellenszegülés. Mikor Isten arra irányít, hogy zarándoklatot járjak, megteszem örömmel. Mikor Isten arra irányít, hogy más dolgokat csináljak, ugyanolyan örömmel engedelmeskedem. Ha a tetteim következtében kritikát kapok, emelt fővel fogadom. Ha a tetteim miatt dicsérnek, azt azonnal tovább küldöm Istennek, mert én csak az eszköz vagyok, amin keresztül Isten végzi a munkát. Mikor Isten arra vezet, hogy tegyek valamit, megkapom hozzá az erőt, az ellátást, az útmutatást és a szavakat, amiket mondanom kell. Az út akár könnyű, akár nehéz, én Isten szeretetének fényében járok, békében és örömmel, és Istenhez fordulok hálaadó és dicsőítő zsoltárokkal. Ezt jelenti ismerni Istent. És Isten megismerése nem csak a legnagyobbak kiváltsága, hanem az olyan kis embereké, mint te, meg én. Isten állandóan keresi veled a kapcsolatot, mindannyiótokkal. Megtalálhatod Istent, csak keresned kell. Azzal, hogy betartod az isteni törvényeket, hogy szereted az embereket, hogy lemondasz az én akaratról, a kötődésekről, a negatív gondolatokról és a negatív érzésekről. És mikor megtalálod Istent, az csendességben lesz. Istent magadban fogod megtalálni. A félelemről. A világbékének vagy a belső békének nincs nagyobb gátja a félelemnél. A félelem vitt minket arra, hogy tömegpusztító eszközöket hozzunk létre. Amitől félünk, hajlamosak vagyunk észszerűtlen gyűlöletet kialakítani iránta. Így gyűlölünk és félünk. Ez nem csak pszichológiailag káros számunkra, és súlyosbítja a világban levő feszültségeket, de az ilyen negatív koncentráció hajlamos vonzani azokat a dolgokat, amiktől félünk. Ha nem félünk semmitől és szeretetet sugárzunk, jó dolgokra számíthatunk. Milyen nagy szüksége van ennek a világnak a szeretet és a hit üzenetére és példájára. Az egyszerűség szabadsága. Azt hiszem, vannak, akik azt gondolják, hogy az egyszerűségnek és szolgálatnak szentelt életem rideg és örömtelen, de ők nem ismerik az egyszerűség szabadságát. Eleget tudok az ételekről ahhoz, hogy megfelelően táplálhassam a testem, és az egészségem kiváló. Élvezem az ételt, de azért eszek, hogy éljek, nem pedig azért élek, hogy egyek, és tudom, hogy mikor kell abba hagyni az evést. Nem vagyok az evés rabszolgája. A ruháim nagyon kényelmesek, amellett, hogy nagyon praktikusak. Például a cipőmnek puha szövet a felső része, és puha, gumiszerű a talpa. Olyan szabadnak érzem magam benne, mintha mezitláb járnék. Nem vagyok a divat rabszolgája. Nem vagyok a jólét és a kényelem rabszolgája sem. Például ugyanolyan jól tudok aludni egy puha ágyban, mint az út melletti füvön. Nem terhelem magam szükségtelen tulajdonnal vagy értelmetlen elfoglaltságokkal. Az életem teljes és jó, de nem túl zsúfolt,
és a munkámat könnyedén és örömmel végzem. Szépséget érzek magam körül mindenütt és mindenkiben. Akivel találkozom, abban szépséget látok, mert mindenben Istent látom. Ismerem a törvényeket, amik irányítják ezt az univerzumot, és harmóniára lelek azáltal, hogy készséggel és boldogan betartom őket. Ismerem a szerepemet az élet rendjében, és harmóniára lelek azáltal, hogy készséggel és örömmel megélem azt. Tisztában vagyok vele, hogy egy vagyok minden emberrel, és egy vagyok Istennel. A boldogságom túlárad szeretetben és szolgálatban mindenki és minden iránt. A kortársainkról. Annak érdekében, hogy segítsük az aranykor eljövetelét, meg kell látnunk az emberekben a jót. Tudnunk kell, hogy ott van, attól függetlenül, hogy milyen mélyen van eltemetve. Igen, ott az apátia, ott az önzés, de a jó is. Nem ítélkezés által lehet megérinteni a jót másokban, hanem szeretettel és hittel. A szeretet megmentheti a világot a nukleáris megsemmisüléstől. Szeresd Istent, fordulj Istenhez érzékenyen és fogékonyan. Szeresd az embertársaidat, fordulj feléjük barátsággal és adni készen. Tedd magad olyanná, hogy Isten gyermekének nevezhessenek, azáltal, hogy a szeretet útját éled. A lelki növekedésről. Ez egy folyamat, akár a fizikai vagy szellemi növekedés. Az 5 éves gyermekek nem gondolják, hogy a következő születésnapjukon olyan magasak lesznek, mint a szüleik. Az elsős diák nem gondolja, hogy az év végén felveszik az egyetemre. Az igazság tanulója pedig ne gondolja, hogy máról holnapra eléri a belső békét. Egy mágikus formula. Létezik egy mágikus formula a viták megoldására. Ennyiből áll. A célod az legyen, hogy megold a vitát, ne az, hogy jól járj. Létezik egy mágikus formula a viták elkerülésére is. Ennyiből áll. Azzal foglalkozz, hogy ne sérts meg másokat, ne azzal, hogy téged megsértenek-e. Az éretlenségről. Amitől az emberek igazán szenvednek, az az éretlenség. Érett emberek között a háború nem lenne probléma. Elképzelhetetlen lenne. Éretlenségükben az emberek egyszerre akarják a békét és azokat a dolgokat, amik háborút okoznak. Viszont az emberek érhetnek, ahogy a gyerekek is felnőnek. Igen, az intézményeink és a vezetőink tükrözik az éretlenségünket, de ahogy fejlődünk, jobb vezetőket fogunk választani, és jobb intézményeket fogunk létrehozni. Mindig ahhoz tér vissza az egész, amit sokunk szívesen elkerülne, hogy saját magunk jobbá tételén kelljen dolgoznunk. Az üzenetem. Barátaim, a világ helyzete súlyos. Az emberiség félve és botladozva lépked a pengevékony ösvényen, ami a mérhetetlen káosz és egy új reneszánsz között húzódik, miközben hathatós erők tolják a káosz felé. Ha csak mi, az emberek a világban nem ébredünk fel a közönyünkből, és nem taszítjuk el magunkat gyorsan és határozottan a káosztól, minden, ami drága nekünk, meg fog semmisülni az eljövendő holokausztban. A béke útja ez. A gonoszt jóval kell legyőzni, a hamisságot igazsággal, a gyűlöletet pedig szeretettel. Az aranyszabály betartása is megtenné. Bánj úgy másokkal, ahogy szeretnéd, hogy mások veled bánjanak. Kérem, hogy ne mondja senki könnyelműen, hogy ezek csak vallásos elképzelések és nem megvalósíthatóak. Ezek törvények, amik az emberek életét irányítják, és ugyanolyan következetesen érvényesülnek, mint a gravitáció.
Ha az élet bármely területén nem vesszük figyelembe ezeket a törvényeket, annak káosz lesz az eredménye, de ha engedelmeskedünk, ez, ami rettegő és háborúdult a világunk, a béke és gazdagság egy olyan korszakába léphet, ami a legszebb álmainkon is túltesz. Gyökerektől induló békemozgalmak. Bárki elindíthat egy közösségi békeszövetséget, egy békeimádságcsoporttal, a béke útjának keresése érdekében. Egyes helyeken az én írásaimat használják, mivel a békéről szólnak lelki szemszögből. Olvassatok el egy bekezdést, gondolkozzatok rajta befogadó csendességben, aztán beszéljétek meg. Bárki, aki képes megérteni és érezni a lelki igazságokat, amiket tartalmaznak, készen áll lélekben arra, hogy dolgozzon a békéért. Később jöhetne a békekutató csoport. Tiszta képet kell kapnunk róla, hogy milyen a világ jelenlegi állapota, és mire lesz szükség ahhoz, hogy a helyzet békéssé váljon. Természetesen minden jelenleg folyamatban levő háborúnak véget kell vetni. Ehhez nyilván meg kell találnunk a módját annak, hogy közösen letegyük a fegyvereinket. Eljárásokat kell kialakítanunk a fizikai erőszak elkerülésére egy olyan világban, amiben a lelki erőszak még létezik. A háború kezdeményezésének jogáról minden nemzetnek le kell mondania az ENSZ javára. Nekünk, a világ népeinek meg kell tanulnunk az egész emberi család jólétét bármelyik individuális csoport jóléte fölé helyezni. Dolgoznunk kell az éhezés, a szenvedés, a félelem és a gyűlölet enyhítésén. A békével kapcsolatban van néhány nemzeti probléma is. Tennünk kell az embercsoportok közti békéért. Az első számú nemzeti problémánk a gazdaságunk áthangolása a békeidős helyzetre. Szükségünk van egy békeminisztériumra a kormányunkban, hogy kiterjedt kutatásokat végezhessenek a konfliktusok békés megoldásának lehetőségeivel kapcsolatban. Később megkérhetünk más országokat is, hogy hozzanak létre hasonló minisztériumokat. Miután a világ problémái és a megoldásukhoz szükséges lépések elég tisztán láthatók számotokra, készen álltok rá, hogy béke akciócsoporttá váljatok. Fokozatosan válhattok béke akciócsoporttá, bármilyen problémát illetően, amivel kapcsolatban kellő megértésre tettetek szert. A béke akció mindig a béke útjának megélése formájában kell, hogy történjen. Például levélírás formájában, dicséretet adva azoknak, akik valami jót tettek a békéért. Írhattok a kongresszus tagjainak a békével kapcsolatos törvényekről, újságszerkesztőknek, előadóknak, békét érintő témákról. Terjeszthettek béketémájú irodalmat, beszélhettek emberekkel a békéről. Békehét, békefesztivál, békegyaloglás, békeparádé. Történhet szavazás formájában olyan jelöltekre, akik elkötelezettek a béke útja iránt. A gyökerektől induló békemozgalom életbevágóan fontos. Ebben a válságos időszakban minden városban kellene egy közösségi békeszövetség. Egy ilyen csoport elkezdődhet egy maréknyi érdeklődő emberrel. Elkezdődhet veled. Ha lelkesítőnek találtad ezt a rövid, spirituális klasszikust, talán érdekelhet a Békezarándok élete és munkája a saját szavaival című könyv is. Ez egy 224 oldalas mű, amelyet Békezarándok barátai állítottak össze 1981-ben bekövetkezett halála után. Olvashatsz benne 25 000 mérföldes zarándoklata során szerzett tapasztalatairól, ahogy pénz nélkül bejárta Amerikát. Addig böjtölt, amíg ételt nem kapott, és addig gyalogolt, amíg szállást nem adott neki valaki. Útközben több ezer emberrel beszélt, megosztva üzenetét, miszerint a gonoszt jóval kell legyőzni, a hamisságot igazsággal,
a gyűlöletet pedig szeretettel. Beszámol esetekről, hogy miként reagált szeretettel és félelem nélkül erőszakos vagy zavarodott emberekre, és elárulja néhány egyedi probléma megoldó módszerét is. A békéről, imádságról, egyszerűségről kialakított gondolataiból és a szeretet útjából egy boldog ember élete bontakozik ki. Üzenetét békezarándok ellenszolgáltatás nélkül kínálta, és az ő szellemében mi is ingyen küldjük el a Lépések a belső béke felé című füzetet, illetve Békezarándok könyvét bárkinek, aki kéri. Önkéntesek munkája és apró adományok teszik ezt lehetővé. Békezarándok könyvét és a füzetét spanyolul és oroszul is terjesztjük. A Lépések a belső béke felé című füzetből több mint 1,5 millió példány talált gazdára. Békezarándok élt 1908-tól 1981-ig. Zarándoklata 1953-tól 1981-ig tartott. Egy zarándoklat nem más, mint imáról és példamutatásról szóló szelíd utazás. A gyaloglásom elsősorban egy ima a békéért. Ha az életed átadása maga az ima, az mérhetetlenül felerősíti az ima erejét. Békezarándok 25 000 mérföldet tett meg a következő üzenetet terjesztve. A béke útja ez. A gonoszt jóval kell legyőzni, a hamisságot igazsággal, a gyűlöletet pedig szeretettel. Tunikájának zsebeiben hordta minden földi tulajdonát, és megesküdött. Addig fogok vándorolni, amíg az emberiség meg nem tanulja a béke útját. Addig gyalogolok, amíg szállást nem adnak, és addig böjtölök, amíg ételt nem adnak. Külső és belső békéről beszélt az emberekkel, poros utakon, városok utcáin, templomokban, egyetemeken, polgári körökben, tévé- és rádióműsorokban. Zarándoklata kiterjedt a béke minden aspektusára. A nemzetek, embercsoportok, egyének közti békére, és a nagyon fontos belső békére is, mert minden béke ott kezdődik. Hidd benne, hogy a világbéke akkor fog eljönni, mikor elég ember eléri a belső béke állapotát. Élete és munkája megmutatta, hogy az egyetlen ember, aki rátalál a belső békére, jelentős mértékben hozzájárulhat a világ békéhez. A Lépések a belső béke felé nem jogvédett anyag, nyugodtan kinyomtathatod részben vagy egészben. Jelenleg 20 nyelven érhető el, és néhány országban papír alapú kiadása is létezik. Reméljük, hogy idővel még sok nyelvre lefordítják majd, és hogy a világ minden országában kiadásra kerül.